Egyszer volt, hol nem volt, hetet hét országon is túl, volt egyszer egy király. A királynak volt három lánya. Minden reggel kiment az erdőbe sétálni velük. Egyszer feljön egy nagy fekete felleg. Te király, add nekem a legnagyobbik lányodat, mert ha nekem nem adod, elviszem a napot. Azt mondja a király. Ha jó lélek vagy, gyere le. Ha rossz lélek vagy, távozz. Elment a felleg, elvitte a napot. Másnap megint kimentek sétálni. Megint feljön egy nagy fekete felleg. Te király, add nekem a középső lányodat, mert ha nekem nem adod, elviszem a holdat. A király nem adta, a felleg elvitte a holdat. Harmadnap megint feljön a fekete felleg. Te király, add nekem a legkisebbik lányodat, mert ha nekem nem adod, elviszem a csillagokat. A király nem adta. A felleg elvitte a csillagokat. Na hát, nagy sötétség lett. Egyszer király kis Miklós megyen öcsével a király udvarra vízért. Te öcsém, én elhoznám a napot, a holdat, meg a csillagokat, ha a király nekem adná fele királyságát, meg a legkisebbik lányát. Ezt a király meghallotta, odahívatta. Na fiam, ha elő nem hozod, amit mondtál, a fejedet levétetem. Hát, felséges király atyám, tessék adni egy jó kardot, és útnak indul. Megindult, ment hetet hét országon. Egyszer elért egy ezüst erdőt. Ott elment az ezüst hídra. Rávágott, egy szál deszka leszakadt. Arra megy a háromfejű sárkány, megbotlik a lova. Azt mondja a sárkány, ebbe kigyák a véredet, három esztendeje, hogy ezen a hídon járok, sose botlottál meg, mi ok ennek? Nekem tűz, neked víz, mind a kettőnknek el kell pusztulni. Leszállott a lóról a háromfejű sárkány, és azt mondja, király kis Miklós, gyere ki a híd alól, mert mikor akkora voltál, mint egy köleskásának az ezred részi, akkor tudtam, hogy meg kell veled vívni. Hogy menjünk? Ölre vagy kardra vagy botra? Kutya szokott ölre, kondás pedig botra, vitéz pedig kardra. Kardra mentek. Addig birkóztak, addig vágták egymást, hogy a vitéz levágott két fejet. Király kis Miklós, hagyd meg ezt az egy fejemet, odaadom a csillagokat. Na? Hol vannak? Ott a nyerek pokróc alatt. Vedd ki. Kivette király kis Miklós a csillagokat, levágta a sárkánynak a harmadik fejét is. Azzal ment tovább. Elérte az aranyerdőt. Ott elment az aranyhídhoz, rávágott a kardjával, leszakadt két szál deszka, elbújt a híd alá. Jön a hétfejű sárkány, menne keresztül rajta, megbotlik a lova. Mi ok annak, hogy hét éve erre járok? Sose bírtál megbotlani, és most megbotlottál. Nekem tűz, néked víz, mind a kettőnknek el kell pusztulni. Király kis Miklós, gyere ki a híd alól, mert mikor akkora voltál, mint a köleskása ezred részi, akkor tudtam, hogy meg kell veled vívni. Na, hogy megyünk? Ölre, kardra vagy botra? Kutya szokott törre, kondás pedig botra, vitéz pedig kardra. Addig-addig merekedtek, vagdalóztak, hogy király kis Miklós ennek is levágta hat fejét. Király kis Miklós, hagyd meg ezt az egy fejemet, odaadom a holdat. Ott van a nyerek pokróc alatt. Kivette király kis Miklós a holdat, eltette a csillagokhoz. Akkor levágta a sárkány hetedik fejét is. Megy, bendegél király kis Miklós, eléri a gyémánt erdőt. Ott elmegy a gyémánt hídhoz. Mikor odaért, rávágott a kardjával a hídra, ott már három szál deszka szakadt le. Elbújt. Megyen a 12 fejű sárkány. Menne a hídon keresztül, hát megbotlik a lova annak is. Mi oka ennek? 12 éve rajtad járok, sose botlottál meg. Nekem tűz, néked víz, mind a kettőnknek el kell pusztulni.
Király kis Miklós, tere ki a híd alól, mert mikor akkora voltál, mint egy köleskása ezredrészi, akkor tudtam, hogy meg kell veled vívni. Na, hogy megyünk? Örre, kardra vagy botra? Kutya szokott örre, kondás pedig botra, vitéz pedig kardra. Addig verekedett a legény a sárkánnyal, hogy annak is levágta a 11 fejét. Király kis Miklós, hagyd meg ezt az egy fejemet, odaadom a napot, ott van a nyereg pokróc alatt. Ennek a sárkánynak 3 lábú lova volt, de sebesebben tudott menni, mint más a 4 lábán. Király kis Miklós oda tette a csillagokat meg a holdat a nyereg pokróc alá, felült a 3 lábú lóra, levágta a sárkány 12. fejét is, és elvágtatott. Ahogy kifelé ért az erdőből, leszólt egy kis ember a fa tetejéről. Király kis Miklós, azt hiszed, tiéd a nap és a hold meg a csillagok? Hát kié? Az enyém. Na hát, fogja magát király kis Miklós, felmászik a fára leverni a kis embert. Az meg mire ő félig ér, ráugrott a 3 lábú lóra, elment vele. Király kis Miklós elindult utána. Egyszer talált egy embert. Sírt. Hát te, miért sírsz te ember? Hogy ne sírnék, ha kinyitom a szememet, keresztül látom a világot, és nem látok tovább. Na gyere, majd lesz módodban a nézés. Mennek tovább ketten. Megint találnak egy embert, az is sír. Hát te, miért sírsz te ember? Hogy ne sírnék, mikor egyet lépek, keresztül lépem a világot, és nincsen tovább hova menni. Na gyere velünk, majd lesz módodban a lépés. Na, ahogy mentek, mendegéltek, elérték a házat, ahol a cseppember lakott. De nem találták otthon. Azt mondja király kis Miklós messzi nézőnek. Nézzél csak széjjel. Nem látod valamerre a bakarasznyi embert a méternyi szakállával? Dehogy nem, mondja messzi néző. A tenger közepén ül egy fűszvának a tetején. Na lépjél csak érte, mondja messzi lépőnek király kis Miklós. Messzi lépő tüstént odalépett, és kezére tekerte az emberke szakállát, odavitte király kis Miklós elé. Az elvette tőle a napot, a holdat, a csillagokat, és azonnal fel is engedte a csillagokat az égre, hadd ragyogjanak. Akkor megindultak hazafelé. Fele úton felengedte a holdat is. Mikor már gondolta, hogy nem olyan messzire vannak, felengedte a napot is, hogy napvilágon érjenek haza. Mikor hazaértek, a király odaadta nekik a lányait, király kis Miklósnak a fele királyságát. Csaptak nagy lakodalmat, s még ma is élnek, hogyha meg nem haltak.